Korábbi műsorunkban már bemutattuk önöknek az Éjféli Kakasszó nevű 3 tagú együttest, melynek tagjai körülbelül 1 évvel ezelőtt egy podcast pályázatra készítettek egy beszélgetést. Ezen a felvételen többek között arról is szó van, hogy milyen jó lenne egy jam party jellegű közösségi színteret létrehozni. A formáció hölgytagját mindez arra inspirálta, hogy csináljanak egy úgynevezett impro klubot. Kicsit azért ezen el kéne gondolkodni, hogy valahogy megjelenni mégis itt így. Erre volt jó a Szászhalombattai Jam Party, hogy tudtunk találkozni, hogy közösség épült. Igen, és mégse egy kifejezett direkt koncertünk volt mondjuk, hanem csak maga a zenélés élménye. És mások is bekapcsolódhattak, az mennyire fantasztikus. És mindenképpen ki kell nyitnunk. Tehát itt éltek, én is itt élek nagy részt. Muszáj lépéseket tenni, hogy itt össze tudjunk kapcsolódni, közösséget alkotni. Rengeteg barátunk van, aki imádja a zenét, vagy ő maga is műveli valamilyen szinten. Meg kell itt jelennünk. Kell egy helyszín, ahol időről időre azért előfordulunk másokkal együtt. Amikor egy ilyen Szika podcastba jelentkeztünk, akkor a fiúk csináltak egy interjút, amiben segítkeztem a felvétellel, és igazából az ő beszélgetésükből vettem én az inspirációt, hogy tök jó lenne elindítani egy ilyen úgynevezett jam partyt, amit végül is impro klubra kereszteltünk el. László Bandi szeretetmester már ő is szerette volna, hogyha ez így megvalósul. Voltak rá múltban törekvéseink, de valahogy nem nagyon jött össze, most egy újult erővel és kicsit apró dolgokat megváltoztatva kezdjük el újra. Azt gondolom, hogy ennek már megvolt az előzménye, mert mi is úgy találkoztunk, mint zenésztársak. Én úgy kapcsolódtam be, hogy egy ilyen jam partyt szerveztek az Ernőjék, és ők már korábban Tárnokon és szerveztek Battán is jam partyk, amiknek hasonló célja volt, csak hogy ugyanúgy zenészek találkozzanak és zenéljenek együtt, és ezt próbáltuk meg egy ilyen intimebb formába átalakítani a Lulu kezdeményezésére. Az a különbség, amit régen jam partynak hívtunk és Tárnokon, illetve itt is csináltunk, ez annyiban más, hogy jobban beszeretnénk vonzani a gyerekeket. Tehát 14 éves kortól hirdettük ezt a programot, de most szeretnénk majd azt hiszem lejjebb vinni, mert volt rá érdeklődő kisebb gyerekek részéről, és most ezt átgondoljuk, és szerintem le fogjuk vinni. Szerintem nem is kéne majd korhatárt, lehet, hogy egy ilyet gondolok, szülőkkel is le lehet jönni. És ugye akusztikus formában ötleteltük ezt ki, hogy ne legyen túl hangos, ne legyenek elektromos gitárok erősítővel, hanem klasszikus gitár, hegedű, fúr, bármi jöhet. Akkor csinálnánk olyat, hogy cserélünk hangszert, kipróbáljuk egymásé. Jó, a következő körben szigorúan mindenki más hangszert kell. Valójában ez egy teljesen nyitott tér, hogy bárki, akinek van hangszere, valami kis zenei tudása, szóval még profinak se kell lenni, de úgy hirdettük, hogy ha esetleg unatkozó profi zenész vagy, akkor szívesen várjunk téged is, szóval bárkit, aki egy kicsit szeretne közösen zenélni, aki lehet, hogy kicsit gátlásos, és máshol nem menne, de itt megtapasztalhatja azt, hogy itt szabad hibázni, szabad hamis hangot húzni, és ez teljesen oké. És azt gondolom, hogy a zenei tudása az senkit ne tartson vissza attól, hogy legyen bátorsága eljönni ide. Tehát nem az a függvénye, hogyha valaki éppen csak megkapta a gitárját, de egyáltalán találkozni akar más zenészekkel, nyugodtan lejöhet és kipróbálhatja magát, és eleve egy közösségbe fog belecsöppenni, ahol egy támogató közeg veszi majd körül. Hogyha összekapcsolódunk lelkileg, szeretetbe, elfogadásba, akkor a hangszer az alkalmazkodni fog. Biztos vagyok benne. Valahogy ti is így szerelmesedtetek bele a zenébe? Pontosan, igen. Néhány akkord, vagy egy összenézés, és már indult a zene, szóval nem volt nagy előzménye. mi mindenképpen egy hosszú távú tervként vagy célként tűztük ezt ki. Most jelenleg az a terv, hogy minden hónap második péntekén 18-tól 20 óráig tartjuk. Hát kivéve, hogyha például áprilisban egy hetet csúszik a nagypéntek miatt, szóval az ünnepnapok miatt csúszkálhat, de mindenképpen fogunk kitenni erről
minden hónapban időben értesítést a Szike Facebook oldalán, Instagram oldalán, meg plakátokat is fogunk kitenni. Szóval ez így havi rendszerességgel működni fog terveink szerint.